Itt vagyunk Brüsszelben, az Európai Parlament épületében. Zsombor, neked milyen élményeid vannak, hogy találkoztál ezekkel az uniós intézményi vezetőkkel, illetve képviselőkkel? Nagyon öröm volt számomra részt venni a Páf István Légó Fejlesztési Alapítvány ösztöndíján, ahol külön és anyországi PhD hallgatókkal, illetve mesterszakos hallgatókkal vettünk észre egy közös kutatásban, és nagyon nagy öröm volt számomra Brüsszelbe eljutni, hogy megnézhettük, megtapasztaltuk az Európai Uniónak a működését, hogy hol születnek meg azok a hosszú távú és nagyívű döntések és gondolatok, amelyek aztán később számunkra lehetőséget kínálnak arra, hogy helyi szinten, a legalacsonyabb szinteken is kiteljesedjünk. És ez rengeteg új impulzust adott mindannyiunknak, új ötletek születtek meg itt személyesen. Nekem ez egy nagyon jó élmény volt, és sok kis magárult már itt a gondolataim, amiket majd otthon igyekszünk majd kamatoztatni, a tudást továbbadni a diákoknak, a hallgatóknak. Én nagyon hasznosnak ítéltem meg ezt, és jó élmény volt, betekintést nyertünk ez a területen is. Ágnes, te mit viszel innen haza? Te Erdélyből származol, hamarosan te is doktorálsz. Mi az, ami a hasznodra vált ebből a tanulmányodból? Köszönöm szépen a lehetőséget. Én mindig is, már elsőves egyetemistaként is azt szerettem volna, hogy bárcsak egyszer jussak el a Brüsszelbe, a parlamentbe. Mindig is kíváncsi voltam, hogy így a hétköznapokban hogyan dolgoznak itt a képviselőknek a csapatai, és úgy gondolom, hogy most egy kis betekintést láthattunk. Nekem nagyon tetszett az, hogy voltak olyan programok, ahol ilyen személyes vélemények is elhangzottak. Picit úgy közelebbről, részletesebben megismertük például az Interreg Europe programot. Számomra ez nagyon hasznos volt. Én Csíkszeredában a KAM Regionális és Antropológiai Kutatások Intézetének munkatársaként úgy gondolom, hogy minden információt hasznosítani tudok, ugyanis nagyon sok vidékfejlesztési témával foglalkozunk, és örülök ennek a lehetőségnek, és köszönöm a Pálf István Régiófejlesztési Alapítványnak ezt az ösztöndíjprogramban való részvételt és ezt a lehetőséget. Tihamért, mert nem először jársz itt Brüsszelben, de ez a néhány nap, amit többek között velünk is eltöltöttél itt az uniós intézményekben, az miben szélesítette a te látókörödet? Igen, valóban nekünk épp a parlamenttel szembeni téren van az egyik irodánk, ahová a mi egyesületünk is, ami a romániai zöld, úgymond green energy, tehát zöld energia, innovatív biomassa cluster. Különböző programokban részt veszünk, pályázunk Horizon 2020-as, valamint Interreg Danube transznacionális együttműködési projektekben. A gyakorlati részét azt már így ismeri az ember, ami elmúlt 5-10 évben történt. Viszont nekem azért volt hasznos a Pálfi István Régiófejlesztési Alapítvány által megszervezett tanulmányi útban, hogy direkt első kézből hallhattam a képviselő uraktól olyan dolgokat, ami várható lesz a következő programozási időszakban, ami például a Vajdaságot is érinti, Szerbiát, hogy milyen perspektívák vannak a csatlakozási lehetőségről. Ez minket is közvetlenül azért érint, mert már több éve van Vajdaságból az Ecopannonia klaszterrel együttműködésünk, és hogy az együttműködésünk hogyan fog alakulni a következő 7 évben. Továbbá, mivel én megújuló energiaforrások fejlesztési hatásait vizsgálom, és ilyen jellegű projekteket implementálunk a Kárpát-medencében, az is fontos számomra, hogy most a sajtóban megjelent a Green Deal, hová, merre fog ez haladni, mit fog jelenteni, mit fog a kelet-európai országok vagy a dél-kelet-európai országok számára ez jelenteni, milyen lehetőségünk lesz szakmai csoportoknak a továbbiakban.